Most vasárnap a Millenárison a Vima Kickoff buli lesz, és Bolyki Balázs is fel fog lépni többek között, úgyhogy eljöttünk és kicsit kifaggatjuk róla. Itt van Bolyki Balázs, aki fel fog lépni a vasárnap este. Bolyki Balázs énekes. Ja, itt van Bolyki Balázs énekes, aki vasárnap szintén fel fog lépni többek között. Zenész, jó. Zenész? Persze, zenész. Muzsikus, tudod? Bolyki Balázs zenész, muzsikus és... A zenész és a muzsikus nem jó, mert a zenész az ugyanazt jelenti, mint a muzsikus, tudod? Régóta csinálod ezt? Egy ilyen. Ja, köszönöm. Hát a könnyen. Köszönöm, hogy időt szakítottál ránk. Nagyon nincs időm, tehát szakítok szívesen, csak az van közben, hogy nekem pakolni kell. Mondd csak. Micsoda? Szóval, tudod már, hogy mit fogsz énekelni vasárnap? Sok szép dal, tudod? Gáspár. Teremté Isten az eget és a földet, nem menjünk nagyon vissza a témába, ráérek, hogy ne érnék rá. Most vasárnap, tehát délután 5 órakor a Millenárison Vima Kickoff Party, Radics Gigivel, Bolyki Balázsral, AP Projecttel, Johnny K. Palmerrel és még sok más emberrel. Regisztráljatok ezen a linken, mert hogyha ezt megteszitek, nem csak hogy olcsóbb jegyet kaptok, hanem bekerülhetek az a 100 szerencsés ember közé, akiket kisorsolunk és bejuthatnak a VIP részlegbe, és együtt kocinthatnak és fotózkodhatnak a sztár vendégeinkkel.